Ma, amikor csinálom ezt a felvételt, még nincs hivatalos jelentés arról, hogy mi okozta a kaliforniai tüzeket, amik még javában égtek, amikor a Hír TV podcast műsorában már tudták, mondták, szakértették. A Patrióta Extra új videójában Horthy Olivér és Tóth Máté, a csatorna két szakértője elmagyarázza, mi okozhatta a tüzet, és miért fontosabb a szivárványszínű idiotizmus, mint az emberi életek vagy az otthonok védelme a pusztító tűzvésszel szemben. Én megnéztem ezt a podcastot, hogy ne neked kelljen, vállaltam, hogy kiégetem a maradék agysejtjeimet, amiben azt a fél eszemet tárolom, hogy ne neked kelljen. Ugyebár 28 ember meghalt, 50 billió dollárra becsülik a kárt, de a Hír TV-nél meglátták benne azt a lehetőséget, hogy rá lehet húzni a kormány ideológiáját. Azt, hogy mire kell kilukadni, azt már a felvezetőben elmondja a műsorvezető. Kalifornia demokrata vezetése élen a kormányzóval és a város polgármesterével elképesztő hibákat követett el, de a felelősséget egyikük sem akarja vállalni. Inkább a szárazságra és az erős szélre hivatkoznak, hogy ezért nem tudják megfékezni a lángokat. Pedig ez ordas hazugság. Természetvédelmi korlátozások miatt nincsen elég víz az oltáshoz, nincs megfelelő felszerelés sem, mert milliárdokat vontak el a tűzoltóságtól, és inkább a hajléktalanok ellátására költötték el a pénzt. A legszörnyűbb hiba azonban nem ez volt. Az egyenlőség és a sokszínűség nevében inkább LMBTQ embereket és nőket vettek fel, mint inkább rendesen megfizették volna a tűzoltókat. És ezt a gondolatsort tupírozták még negyed órát. Jó, az első szakértőt még sajnáltam is. Szegény azt hitte, azért van ott, hogy tényekről beszéljen, meg korrektül elmondja a gondolatait. De a műsorvezető elmagyarázta neki, hogy a Hír TV-nél erre nincs igény. És onnantól flottul megy a szakértés. Minden mondatban szájbarágósan elmondják, hogy LMBTQ és woke és a természetvédelem rossz és a demokrata vezetés hülye. Ha az ember kicsit utána néz a neten, akkor azt találja, hogy amerikai hírességek és milliós nézettségű youtuberek kezdték terjeszteni, hogy a Los Angeles-i futótűz összefüggésben van azzal, hogy a Los Angeles-i tűzoltóság az egyenlő jogokra nagyobb hangsúlyt fektetett, mint a saját képességeire, hogy kezelni tudjon egy krízishelyzetet. Holott erre nincsenek konkrét bizonyítékok, maximum az, hogy maga Elon Musk is megosztott ilyen tartalmú posztokat. A téma miatt virálissá vált egy korábbi videó, amiben egy Los Angeles-i tűzoltóság első női és LMBTQ parancsnoka beszél félreérthető dolgokat. Ez a videó a podcast egyik bizonyítéka. A másik pedig egy 2023-as riport egy kezdeményezésről, hogy Kaliforniában változtatni akarnak azon, hogy a tűzoltók többsége fehér férfi. A képen mutatott riport amúgy csak arról szól, hogy egy fiatal férfi, akinek a házát 2017-ben elvitte az akkori futótűz, beiratkozott egy programba, amely színesbőri embereket és nőket készít fel tűzoltósági karrierre, LMBTQ-ról egy szó sincs. De a podcastban ezt már úgy adják elő, hogy azért nem sikerült eloltani a tüzeket, mert kicserélték a tűzoltókat nőkre és LMBTQ emberekre. Jó, a tűzoltó tanuló konkrétan elmondja, hogy az újoncok az erdőtüzeket tápláló bozótokat és fákat is megtisztítják. A podcastban meg telepofával szidják a környezetvédelmet, ami nem enged hozzányúlni az ajnövényzethez. Most komolyan, fél perc sem volt megtalálni a cikket, és ha nem tudsz angolul, akkor a Google ferdítő azért segít. Egészen normálisan lefordította ezt a szöveget. Tehát az átlag fideszes nem túrja ki a cikket, és nem olvassa el, csak elfogadja a valóság szakértőkkel alátámasztott görbítését. Mert vonzóbb és befogadhatóbb, mint a magyar rög valóság, ahol kigyulladnak a vonatok, fideszes oligarchák gazdagodnak a vérplazmán és a kórházi ellátáson, és ahol sokan minden hónapban olyan döntések előtt állnak, hogy egyenek, fűtsenek, vagy a gyógyszerüket váltsák ki.
A videó alatt meg a fotel szakértő szekció tolja a tudományt. Megtudhatjuk például, hogy a podcastet vezető férfi jó pasi, hogy Dubájban tudnak esőt csinálni, hogy az elvont pénz a Biden kampányára ment, és különben is baloldal, bolsevikok és chemtrail. A Hír TV podcastja amúgy azt ígéri, hogy Itt őszinte, lényegre törő beszélgetéseket ígérünk neked. szerintem meg ehelyett féligasságokkal és felhájpolt konteókkal operáló propaganda szemetet kapsz. Rasszista, szexista gondolatokkal kapcsolnak össze egy katasztrófát, azzal az aljas céllal, hogy az emberek aggodalmát agymosásra használják fel. Pontosan úgy, mint 2022-ben, amikor az volt a sláger, hogy Márki-Zay Péter Ukrajnába küldte volna meghalni a frissen átoperált óvodásokat. Amúgy egy ilyen témához én magam részéről jogász helyett tűzoltót hívtam volna szakérteni, mert tudod, ha jelen van valaki, aki ért ahhoz, amiről beszél, az tud javítani a színvonalon. Csak gondolom azért nem lehetett, mert egy ilyen tűzoltó mesélne kellemetlen tényeket, hogy a magyar tűzoltók fizetéséről és felszereléséről. Végezetül pedig szeretném felhívni az elkövetők tisztelt figyelmét a médiatanács állásfoglalására, hogy a kiegyensúlyozott tájékoztatáshoz elegendő, ha megemlítik, hogy vannak más vélemények is. Na, én itt most kifejtettem azt a más véleményemet.